Kedves közönség, kedves mindenki! A palástfűről szeretnék nektek egy picit beszélni. Jól lehet, a tudomány szkeptikusan viszonyul hozzá, a népi gyógyászat pedig széles körben használja, és a mai tapasztalataink szerint is mindig hatásosnak bizonyult. Legyezőszerűen redőzött levelei közepén ugyanis nagyon gyakran egy harmadcsepp jelenik meg, amely a levél felső részének ezüstös selymes szőrössége következtében előállott kontraszt eredményeképpen úgy csillog, akár a gyöngy. Azt mondtuk a gyerekeknek, hogy ezekből a csinos edényekből törpék isszák reggeli italukat, mire elragadtatásokban ők is utánozni akarták a törpéket. Ezt a vízcseppet sok elbeszélésben elefántkönnynek is nevezik. Tudományos részről azt tanítják, hogy a levél közepén ülő csepp egyáltalán nem harmad, hanem a levél erősen koncentrált hatóanyagának a kiválasztódása. A növényt májustól szeptemberig nyílik, meglehetősen fáradtságos munkával lehet gyűjteni. Itt eléggé elbújik a többi mezei növény között, úgyhogy ami felhívja a figyelmet arra, hogy itt egy palástfű rejtőzik, az a sárga virágzata. Onnan, mert igazából teljesen tehát ilyen elbújiknak magyarán. A népi gyógyászat tapasztalatai szerint azonban olyan gyógynövény, amely a női nemi szerveket, mindenekelőtt a méhet erősíti, így az anyaságra való felkészülés, valamint a szülés előtti és utáni kezelés folyamán alkalmazható haszonnal. A palástfű a szelídséget, kedvességet és a bájt nagy tekintéllyel ötvözi, s ha egy nőnek nehézségeket okoz, hogy beleélje magát az anyai szerepbe, magzatelhajtással kapcsolatos gondolatok, hányás és egyéb terhességi panaszok, szülés utáni depressziós hangulatok, akkor a palástfű nyújtja majd nagy segítséget a számára. Hasznára válik a felnőtt gyermekekkel rendelkező anyáknak is, akik már túlzottan beleélték magukat az anyaszerepbe, és ezért nehezen találják meg az újra helyüket az életben. A palástfű segítségükre lesz abban, hogy az anyaszerepből való kilépés fordított folyamatában fellépő problémáikat is legyőzhessék. Ezután a kis bevezető után nézzük meg, hogy is néz ki tulajdonképpen közelebbről. Ide ül be a harmat, mondjuk ezt már reggel szedtem, és a harmat az már felszáradt róla, úgyhogy ezeket így gyönyörűen szoktam így csokorba szedem, és akkor így felkötözöm, és akkor nem napos helyen, de jó szellős helyen megszárítom. Egy picit át szoktam engedni, tehát hogy folyóvízzel egy picit letakarítom, hogy az esetleges szennyeződésektől megszabadítsam, és akkor így. Magyarországon ez védett növény, de én ezt Ausztriába szedtem, úgyhogy itt ahol találtam, tulajdonképpen ilyen árokpartokon. És ahol egy tőt találsz, akkor ott igazából többet is, tehát csak keresni kell, mert ezért szeret elbújni. A boldogasszony palástja, a neve boldogasszony tenyere, farkastolp, zsanika, és hát állítólag a Szűz Mária áldását hordja ez a növény magában. Úgyhogy nagyon-nagyon hasznos és nagyon szép kis növény. Hát mikre jó? Az öregedő bőr kezelésére, gyulladt szemekre, pattanásos bőr ápolására, fekélyek, sebek fertőtlenítésére,
tágpórusú bőrnek a lemosására alkalmas. A vérzést csillapítja, különböző női problémák, női bajok esetén hasznos, méh összehúzó, foghúzás esetén után az is összehúzó hatású, gyulladás csökkentő, menstruációs panaszoknál, hasmenésre, narancsbőrös, borogatást a narancsbőrre, ekcéma, különböző bőrbajok. Használhatjuk teaként, 2-3 csészével naponta. Borogatás, a főzetét azt borogatásra tudjuk használni, és hát különösen női problémák esetén pedig a megfőzött növényt ülőfürdőként használjuk, tehát a fürdővízbe kell belőle tenni. Úgyhogy a gyökér feletti szárát, a gyökér feletti részeit, a leveleit és a virágait gyűjtjük, és hát ilyen kisebb csokrokat csinálok, így, és akkor össze fogom kötözni, és akkor egész évre van nekem drogom, teám, vagy hát megszárított növényem. Így. Hát ebből a reggeli séta kapcsán össze tudtam gyűjteni 4 csokorral, de minden nap szedek, úgyhogy nagyon nehéz szedni, mert eléggé elbújik, és hát ugye a különböző egyéb más növények között található. És páspárgával összekötöm szépen. És akkor így felakasztom. Egy olyat, amit már 2-3 napja kezdtem el szárítani, úgyhogy nagyon szép marad. Mutatok még egy másik szárítási módszert. Ide raktam a dátumot, tehát 28-án tettem ide. Így is lehet szárítani. Igazából. Tehát igazából, hogyha valakinek nagyobb helye van,